Sziasztok! Megnézzük, hogy mit hoz a következő 48 óra. Ismét a cigánykártyát, vagy a tarotkártyát választók számára, úgyhogy legyél kedves, döntsd el, hogy melyikre vagy kíváncsi, vagy esetleg mind a kettőt megnézed, az is jó lesz, és kezdjünk is hozzá. Úgyhogy köszöntelek, hogyha a cigánykártyát választottad. Lássuk, hogy számodra mit tartogat a következő 48 óra, mi lehetséges. Mi várhat rád a következő 48 órában? Ezt kérdezzük most meg. Már rossz nem lehet. Vagy mégis? Kijött a szerelmes férfi, a bíró, a házasság, a kevés pénz és a hamisság. Azt mondtam, hogy rossz nem lehet, de és mégis, mert hogy ezek alapján néhányatoknál lehetséges olyan, hogy ha szeretett férfi, vagy ha te vagy férfi, akkor esetleg rólad szól ez a dolog, akkor a következő 48 órában olyan helyzetbe kerülsz, hogy el kell döntened, hogy melyik kapcsolatot választod, illetve mit választasz, a szívedet, a szerelmet választod, vagy a meglévő tartós kapcsolatodat, ami már eléggé kiüresedett, és tele van hamissággal. Ha erről van szó, hogy ilyen helyzetben vagy, hogy ilyen a tartós kapcsolatod, akkor tudhatod, hogy akkor ez rád vonatkozik, ez a kirakás. De ha te nő vagy, akkor lehetséges, hogy a te szeretett társad, párod, szerelmed, ő neki hoz ilyet az élet, hogy most dönteni kell, vagy már eldöntötte néhányaknál, és most kenyértörésre viszi a dolgot, és most mondja azt, hogy jó, akkor ebből elég volt, és válunk. Tehát nem a döntés pillanatát jelölik egyes esetekben a lapok, hanem azt, hogy a döntés már korábban megszületett, csak most valósul meg belőle az első lépés, vagy a valahanyadik lépés a fizikai síkon, a tettek szintjén. De lássuk, hogy mit jelent itt a szerelmes férfi. Mit jelent itt a szerelmes férfi? Megtette már, vagy most fogja, vagy ki az, aki... Hát a szerelmes férfi tele van szerelemmel, mert kijött rá a bosszúság, a szerelmes nő, a betegség és a szerelem lapja, és azt hiszem, hogy eléggé jelentős mozgató rugót jelent az életében az, hogy állandóan a szíve hölgyére gondol, állandóan küzd ezzel az érzéssel, vagyis hogy magával, mert az esze és ez az érzés, ez nem fér meg együtt. Szinte már betegesen szereti ezt a szíve hölgyét, és ettől ő teljesen kész van, tehát hogy ő ezt el sem tudja képzelni. És lehet, hogy ez a legfőbb oka annak, hogy most végül is vagy döntésre jut, vagy ha már döntött, akkor végül is oda jut, hogy akkor kimondják azt, hogy akkor itt a vége. De lássuk, hogy mit jelent itt a kevés pénz. Mit jelent a kevés pénz? Kijött rá a szerencse, a gyermek és a hűség. Két eset lehetséges.
Abban az esetben, ahol gyermek is van a családban, ahol éppen válni készülnének, tehát akkor, ahol van gyermek, ott ez a kevés pénz azt jelenti, így a szerencselapjával, hogy ez megint elhúzódik, ez a döntés. Megint nem lépnek előre, mert a gyermekhez való ragaszkodás, a hűség, esetleg némely helyen manipuláció, vagy a gyermeknek a ragaszkodása, kvázi belecsimpaszkodik a szülőjébe, az megakadályozza, meggátolja, hogy itten kialakul, vagy megtörténjenek azok a dolgok, amiket a lapok mutatnak. Ahol viszont nincsen gyermek, ott viszont ez a kevés pénz, az azt jelenti, hogy nagy lehetőség adódik arra, hogy egy új kezdet induljon el, vagy egy elköteleződés, egy új kezdet felé, és itt most nem a házasságot érzem, hanem sokkal inkább egy másik irányt érzek. De megkérdezzük még azt, hogy mit jelent itt a hamisság lapja, itt a várható fejlemények tekintetében. Mire vonatkozik itt a hamisság lapja a fejlemények tekintetében? Mire vonatkozik itt a... Kijött rá az özvegyember, az ajándék és a lelkész, és ugye mondtam, hogy ez a házasság, ez egészen úgy tűnik nekem, hogy kiüresedett, tele van hazugságokkal, hamisságokkal, vitákkal, veszekedésekkel, egymás manipulálásával, magányossággal, tehát itt mindenki magányos, és a szerelmes férfi is magányt él meg. Nagyon mély lelki magányt, és az egyetlen, ami tartja benne a lelket, ami miatt hát el tudja viselni ezt a jelenlegi állapotot, az, hogy elmereng a múlton, azokon a szép dolgokon, ami történt vele az elmúlt időszakban, vagy az életének a korábbi szakaszában, és ez ad neki egyenlőre erőt, úgy tűnik, lelki erőt mindenképpen, mert az látszik, hogy egyébként borzasztó vívódáson megy keresztül. Nagyon-nagyon erős a benne dúló harcok, az érzelem és az ész között, és szinte a tébolydába érzi időnként magát, hogy ilyen nem lehetséges. De azt gondolom, hogy neki itt a bírólapjával ez életfeladat, hogy ezen a nehéz életszakaszon keresztül menjen. És az is életfeladat lehet, hogy képes legyen meghozni a döntést. És valószínűleg itt a gyermek és a hűség lapjával, hogy megint haladékot kap, azt megint így éli meg, hogy akkor nem neki kell dönteni, mert hát a gyermek belecsimpaszkodik, és elképzelhető, hogy egész életében ezt csinálta, hogy hárította mindig, hogy azért csinálja ezt, mert az azt kérte, hogy ő neki a kedvében akart járni, vagy azért nem dönt, mert most itt nem látszik az anyagiak, talán itt a kevés pénz szerencsénél, ott még esetleg
szóba jöhet az, hogy a házasságra is nagy hatással van, hogy mondjuk anyagilag sem állnak jól, de lehet, hogy valami kis pénz beesik valahonnan, és akkor ez megint hosszabbít. Tehát ezt inkább az ő életfeladatában, ha ez a feladata, hogy itt meghozza a döntéseit, akkor ezt nehezítő körülményként értékelném, mert valamit nem tett meg akkor, amikor kellett volna. Jó, hát akkor akik a cigánykártyát választottak, nekik akkor az jött ki a következő 48 órára, hogy a érzelmi kapcsolati téren a szeretett férfi egy döntéshelyzetbe kerül, és nagyon kevés esetben meghozza a döntést, inkább így mondom, hogy nagyon kevés esetben érzem ezt, vagyis nem is azt, hogy a döntést meghozza, hanem hogy cselekvésre, tehát valami konkrét cselekvés történik. Némely esetben döntés születik, és nem lesz még cselekvés, és aztán többségben pedig azt érzem, hogy talál valamilyen kifogást, amiért elodázhatja ismét ezt a döntést. És nem dönt újra, hanem valamire ráfogja, hogy most ezért nem lehet dönteni. Úgyhogy ennyit tudunk a 48 óráról. Köszönöm, hogy itt voltál, megnézted. Köszönöm, ha lájkolsz, feliratkozol, és minden jót kívánok mindenkinek. Sziasztok! Jó, akkor megnézzük azt, hogy mi vár azokra, akik a tarot kártyát választották. Sziasztok, akik a tarot kártyát választottátok! Megnézzük, hogy számotokra mit mutatnak a lapok a következő 48 órában, mire számíthattok. Ti, akik a tarot kártyát választottátok, mire számíthattok a következő 48 órában? Az előbb elszóltam korán magamat, mikor megláttam egy szép lapot, és most is majdnem kimondtam, hogy hú, de jó, hogy középen van a nap. De most azért több okom van azt mondani, hogy hú, de jó, hogy középen van a nap, mert ez így nagyon szép. De lássuk, hogy kijött a mágus, a kardok hetes, a nap, a diaz, a dalszekér és a potok apródja. És ez alapján nekem az jön most, hogy egyes esetekben az elmúlt időszakban azzal voltatok elfoglalva, hogy egy vágyatokat megvalósítsátok. És ez a megvalósítás eléggé sok akadályba ütközött, szembe jöttek olyanok, akik irigyek voltak rátok, akik mindenféle módon megpróbálták megakadályozni azt, hogy ti nektek a megvalósítása, vágyatok megvalósítása sikerrel járjon. De most nekem az jön itt a lapokból, hogy így a naplapjával a közepén, és utána a diadal szekérrel, hogy ebben a dologban bizony fordulat várható. Nem ígér gyors változást, de azt mondják nekem a lapok, hogy abban a témában, amiben eddig ügyködtetek, és ez lehet bármi munka, valamilyen kreatív dolog, lehet kapcsolatok terén, szóval bármi lehetséges. Abban fordulatál be. Végre rátok mosolyog a szerencse, kisüt felettetek a nap, és tulajdonképpen ennek a diadalszekérnek a szimbolikája szerint ugyan nem nagy sebességgel, de el lehet indulni.
bár szfinxek ülnek elől, és azok nem annyira mozdulnak, viszont nem is széthúznak. Tehát nem is két irányba mennek, ott vannak. Vagyis legalább az a gátló tényező, ami eddig volt, hogy több lehetőségetek lett volna, vagy többen szóltak bele a dolgokba, az most háttérbe szorul, és sokkal inkább előtérbe szorul az, vagy előtérbe kerül az, hogy elkezdődnek a dolgok, szép lassan elindulnak. Egyes esetekben, bizonyos helyzetekben, például a botok apródjával az is előfordulhat, hogy bizonyos rész dolgok, abból, amire vágytok, tehát nem az egész nagy kerek, amire vágytok, amin dolgoztok, például egy új munkahely, egy új vállalkozás, egy új projekt, tehát nem az egész projekt indul be hatalmas sebességgel, hanem azt jelenti, hogy talán megállnak azok az akadályozók, akik eddig mindig az utatokban voltak, leállnak, és ennek a projektnek egy-egy szegmense, egy-egy apró részlete az úgy hopp, belendül, hopp, elindul. És most mondok például egy olyat, hogy lehetséges, hogy abban, amit ti szeretnétek, kiderül így hirtelen, hogy kellene tanulni valamit. Ahhoz, hogy az kellene egy papírt szerezni hozzá, ahhoz, hogy azt hivatalosan is el tudjátok kezdeni, és valahogy úgy alakul az élet, hogy mindjárt lehetőségetek is van arra, hogy ezt a szükséges papírt beszerezzétek, mindjárt jön a lehetőség, mindjárt meg is tudjátok csinálni, és tulajdonképpen ez nem azt jelenti, hogy most ti nagy sebességgel elindultatok volna a megvalósítás útján, de azért mégis közelebb kerültök, mert hogy nem lesz akadályozó tényező ennek a papír megszerzésének az útjában. Tehát ilyen jellegűre gondolok én, hogy amikor azt mondom, hogy most már valami történik. Mert eddig valahogy hiába próbáltál például körültekintő lenni, hogy mit kell beszerezni, eddig föl sem merült, hogy ilyen papírra szükséged van. Például. Mert hogy valamiért nem. Szóval ilyen. De megkérdezzük azt, hogy mit jelent itt a kardok hetese. Mit csinál itt ez a kardok hetese, aki fogja magát és kijött rá az útkereszteződés és a levél lapja. Ó, és a férfi főszemély. Lehetséges, hogy eddig azért álltatok ennek a vágyatoknak, a terveteknek a megvalósításában, azért toporogtatok, inkább így mondom, mert hogy valamilyen módon hatással volt az egészre az a férfi, aki számotokra nagyon sokat jelent, és itt most vele kapcsolatosan valamilyen hír, ugye a levéllapja jött ki, és a kártyán is olvas egy hírt a férfi, tehát valamilyen új információ birtokába juttok, ami alapján meg tudjátok hozni azt a választást, ami ahhoz szükséges, hogy innentől kezdve beinduljanak a dolgok. De lássuk, hogy mit jelent itt a diadalszekér. Kijött rá a kulcs és a gólya. Igen.
Tehát ez az információ, amit itt az előbb a levél és a főszemélynél is a levél, amit olvas, ebben valami olyan információ lesz, bármilyen kommunikáció lehet, itt nem csak levél vagy szerződés, bármilyen kommunikáció lehet, ami megoldási lehetőséget nyújt számotokra ahhoz, hogy egy új módon közelítsétek meg. Mint ahogy az előbb példaként mondtam, hogy toporogtatok eddig, és nem is tudtátok, hogy kellene iskolát csinálni, vagy például azért toporogtatok, mert nem tudtátok, hogy milyen iskolát kell csinálni, vagy hol van az iskola, hol indul ez a képzés, hogy esetleg több helyen indul ez a képzés, csak mondjuk nem indult online. Szóval, hogy ilyen akadályozó tényező volt, és most például találhattak a neten egy olyan e-learning képzést, amivel pitty-putty meg tudjátok csinálni ezt az iskolát, és akkor meg tudjátok szerezni a papírt, és ezzel egy teljesen új úton tudtok elindulni. Akik ezt a tarotkártyát választották, nekik a következő 48 óra erről szólhat, hogy valamilyen olyan új információ érkezik kommunikáció útján, ami az eddig stagnáló állapototokból ki tud benneteket rángatni, és végre elindulhatnak a dolgok veletek, vagy az életetekben, és így minden mozgásba lendül. Hát köszönöm, hogy itt voltál, megnézted, meghallgattad, és köszönöm, ha lájkolsz, feliratkozol, és ha megírod a véleményedet, azt, hogy nálad ez beindult-e, szóval valami ilyesmit, vagy bármit, amire úgy gondolod, hogy megosztanád velem. Köszönöm szépen, úgyhogy minden jót kívánok mindenkinek, sziasztok!